Ütközi. Mert olyan tarka, mint a Geci! kutya. Ő étkezik gazdája. Na, Gizi most nem csinál semmit. Ahú, szemetet égetünk. Ő étkezik. És most nem csinál semmit. Csak ásít. És ásít. És nézd. És ő étkezik gazdája. És Gizi nézi a gazdáját. Gizi nagyon szereti a gazdáját. Ez itt nem kampamkutya. Nem. Mert ebben Gizi nem beszél. Gazdája is nagyon szereti Gizit. Gizi kutya. Ő itt a kutyám Gizi. Nagyon cuki kutya. Jaj, nagyon szeretem. Szia Gizi. Gizi. Néha szegény kutyus kikészül a gazdájától. Jó fotel. Maradjunk ton Gizi. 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 Gizi, szereti, hogy simogatom. Jaj. Kész. Megmutatom, hogyan tudom? Leül, lefekteti. Gizi. Gizi. Gyere ide. Gizi csak csóválja a farkát. És lefektetem. Gizi. Gizi feküdt. Gizi feküdt. Várjatok. Gizi feküdt. Gizi feküdt. Gizi emberek. Gizi emberek. Ez most nem a fogyatékos gyerekről szól, hanem a filmről. Gizi. Gizi. Meg a kutyáról. Hallod meg. Mit látsz, Gizike? Látod. Valamit nagyon lát ez a kutyus. A gumi az nem süllyed el. Megmutassam. Csak azon a kaput. Gizit követjük most egy kicsikét. De az mindig egy ilyen 3 perces videó lesz. Vigyázzott. Jaj, ezt nem, tényleg van kampó. Figyeljetek. Gizi? Itt a gumi. Igen. A gumi videó. A következő részben megmutatjuk, hogy Gizike hogy szokott strandolni. De ez a rész már gumi van. Na jó van, megnézzük azt a gumit! Figyeljetek. Gurú. Gurú. Előbb kilatják a vizet. Hátrébb. Oké. Ebben tényleg volt víz. Igen, Gizike szokott velünk is úszni. Oké, na. A tempó. Hát az el akar süllyedni. És el is süllyed. Hát ez elsüllyedt. Segíts már. Úgy látszik, hogy Gizike gazdájának úsznia kell egyet. Akkor figyeljetek, ahogy úszol. Nem